Kedves Alexander, szerb hazafiak! Köszöntelek benneteket Budapestről. Hónapok óta figyeljük, mi történik Szerbiában. Ismerős a helyzet. Külföldi erők próbálnak beavatkozni a szerbek életébe. Nálunk is ez történik. Külföldi erők akarják megmondani, hogyan éljenek a szerbek. Nálunk is ezt csinálják. Folyamatosan támadják azokat az embereket, akik kiállnak Szerbia szuverenitása mellett. Minket is ezért támadnak. Látjuk, hogy nem hagyjátok magatokat, látjuk, hogy bátran harcoltok, mert egy szuverén Szerbiát akartok. Nem vagytok egyedül. A ti harcotok, a mi harcunk is. A szerb hazafiak számíthatnak a magyar hazafiakra. Éljen Vučić elnök, éljen Szerbia!